Bordányból. Lejöttünk ma ide nem kevés kilométert autózva, hogy két dolognak is utána nézzünk, illetve utána járjunk, illetve megvizslássunk két dolgot. Az egyik az a bordányi enduro, vagy endurocross pálya, vagy mindkettő, motocross és enduro. Motocross és enduro pálya, épített enduro pálya főleg, és hogy kipróbáljuk ezt a 300-as serkót, és be is szeretném nektek mutatni Miksi Pétert, aki Sziasztok. A pályának ugye a tulajdonosa, üzemeltetője, és magának a serkónak a forgalmazója itt Magyarországon. Ugye a másik dolog, ami itt van előttünk, ez az a serkó, ami... Egy 300-as Factory, 21-es modell. Tehát ez a Factory, ez akkor ez a versenyverzió, vagy hát a tuning verzió. Versenyverzió. Versenyverzió. Mit tartalmaz ez a verseny? Felszerelt. Miben más az alapverziótól? Futómű és felszereltség. Ez a A Caio blokk ugyanaz, Botello, mind a két motortípusnál. tehát a blokk az érintetlen, ugyanaz a normál típusnál is, viszont a Tello ebből ugye egy kajaba van erről a normálban. A normálban most már ettől az évtől ugyancsak kajaba van, viszont nem az árpatronos, hanem a nyitott patronos. Aha. Jó, mert ezt mint nem tudom, mondtuk, de hogy ez 21-es modell, amivel itt most állunk. A 22-esben akkor már a normálban is a Caio Tello van. Jó. Nem egyforma, és a 22-esben is másabb a szelődés már mindenben. Tehát egy picit változik. Mi a változás még ehhez képest a 22-ben kuplunkban? Az valamit venni? 21-ben változtattak nagyokat. Ott a kuplunkban lett változás, sokkal jobb lett a kuplung, de neki könnyebb is lett, más a fogáspontja neki. Illetve kapott egy balansztengelyt, amivel a rezonanciát csillapították. Más gyújtásrendszere van neki, mint ami előző években volt, és komoly fejlesztések lettek rajta. Jó, tehát akkor ez már a fejlesztett változat, tehát hiába most ez már ugye van egy újabb modell, de igazából ugyanazt fogom nagyjából a blokk terén érezni például, mint a 22-esnél. Körülbelül ugyanazt fogod érezni, annyi, hogy a 22-esnek másabb a futóműve, túl nagy különbség a két motor között nincsen, talán még a váltóalkat részben könnyűbbek a 22-esben. Aha, jó, tehát meg a futómű amúgy is egy eléggé egyéni beállítástól függő, hogy mit fogok érezni, ez ugye most a te motorod. Igen. Ezzel versenyeztél? Igen, ebben versenyeztem, most 120 óra van a motorban, gyakorlatilag problémamentesen ment endurocrossba és enduróba. Jó, tehát 120 órát belenyomtál ebbe a motorba, és ezzel versenyeztél. Ezt fogom én ma kipróbálni, egy Miksi Petire szabott motorral fogunk motorozni, és megnézzük, hogy ennek a serkónak a nagy enduro palettán nagyjából milyen tulajdonságai vannak, hozzátéve persze azt, hogy az én képességeimhez mérten, amit ugye nagyjából mindenki már ismer, megnézzük, hogy hogyan tudok vele ügyködni ezen a pályán, és közben a magát a pályát is megpróbáljuk bemutatni. Aztán bele is kezdünk. Jó, hajrá! Nyomtam ezt az első hozt, ami ugye a gumiakadályokból állt főképp, aztán ezzel a farönkkel, sziklával megtuningolt kis rész. Nagyon kis technikás cucc, igazából jó a ritmusa, de ebben a hátsó szekcióban az a nehezítés, hogy a farönk után ugye egyből kő van, egyből akadály, tehát össze kell tudjad magad szedni a következő feladatra néhány méteren belül, ami érdekessé teszi a feladatot. Maga ez a kőrakás is egyébként nagyon komoly kihívást tud okozni, úgy, hogyha az ember mondjuk nem akarja szétcsapni rajta a kipufogót. Nekem az egyik követ már az előbb megérintette a kipufogó egy kicsit, próbálok vigyázni a dobra. Ahogy először ráültem a motorra, akkor ilyen nagyon hirtelen volt, nagyon harapós volt, kicsit ilyen sárkányszerítős hangulatba kellett, hogy átszellemüljek, mert azért harapós a gép. De a harapóssága ellenére azért nagyon hamar összebarátkoztunk. Igazából végighoztam ezen a soron. Nyilván a videó miatt többször megcsináltam minden elemet, hogy mindenhonnan föl lehessen venni, de hiba nem volt.
sor, egy csomó feladatot lehet ezen is csinálni, az egyensúly feladatoktól kezdve a duplázáson át, az átfordítás, srégan átmenni rajta, tehát nagyon sok jó feladatot ki tudok találni egy ilyenre. Jó, hogy ennyire stabilak, és azért viszonylag nagyok ezek a rönkök. Kevés olyan pálya van, ahol ez ilyen profil meg van építve, ez nekem nagyon tetszik, órákat el tudnék itt szórakozni. Motor! No! Én nagyon megbarátkoztam vele, amennyire először ráültem és úgy annyira kimozdított a komfortzónámból ez a nagyon ideges, nagyon kis pöccingetős cucc, de valahogy nagyon rátaláltam, magam is csodálkozok rajta, hogy ilyen jól megy vele minden, mert általában ezekkel az alul ilyen éres motorokkal nem szoktam jót menni, valamiért ez azért úgy mégis valahogy emberbarátibb, és mégis kezelhető, annak ellenére, hogy mondom azért, nagyon durva, tehát itt kettesben egy ilyen ráhúzva, lehet is hallani, hogy akkor ilyen egy ilyet csinál, és meg is indul, tehát nem szarakodik. A kuplung is olyan, hogyha rádobod, azért megindul, tehát nem szarozik, de valahogy mégis jól eltalálom vele. Egyébként kíváncsi leszek majd az átfordítgatásra, mert általában az ilyen viszonylag hirtelen összetapodós kuplungok, amikkel ilyen jókat lehet pöccinteni, mert tényleg egy mozdulat és ugrik egy szép métereset, hogy maga az átfordítás, a finom csúsztatás, amikor tényleg el kell krémezni az egészet, hogy az hogy fog vele menni, ott válik el, hogy ez a kuplung ez igazából tud-e mindent, vagy sem. Ez egy jó kis tanulságos út volt, amit a Peti mutatott nekem. Puha talaj, azt hozzá kell tenni. Ez most átdobós átfordítás volt, kis pumpával, meg mindenne. El lehet találni. Én egy negatívumot mondok ebbe a részbe, hogy két ujjal kell kuplungolnom, és akkor is elfáradok, mire ezt végigcsinálom. Ez az ódiuma annak, hogy ennek a kuplung azért ez egy nagyon határozott kuplung. Biztos kurva jó, amikor harmadikba rá kell pöccinteni egy ilyen félgáznál, és biztos, hogy kurva jó túl, és iszonyatosan föláll egy kerékre, megugrik. De ezeknél a feladatoknál ez a megnövekedett kuplungerő azért nekem az ujjamat megnyírbálja. Ugye én két ujjal meg egy ujjal kuplungolok, de maga a dinamikája, a pumpálhatósága, a betapaszthatósága, az teljesen rendben is működik. Yeah! No, mi is történt itt, ma foglaljuk össze. Lejöttünk ide Bordányba egy fantasztikus extrém enduro vagy épített enduro pályára. Én azt mondom, hogy ennyire összeszedett pályán még talán soha nem voltam, illetve voltam, mert én már voltam itt régen. Volt itt extrém enduro verseny, mikor még Magyarországon volt ilyen kupasorozat, és én indultam is, csak akkor egy picit máshol volt ez az extrém pálya, azóta került át ide. De a lényegen nem változtat, hogy fú, nagyon-nagyon elégedett vagyok, nagyon jól éreztük magunkat, ami köszönhető annak, hogy a pálya összeszedett, nincs rajta benőtt fű, az akadályok jól rögzítettek, a ritmusosak, ami jó is, meg rossz is, mert sajnos a legtöbb extreme enduro pályán nem feltétlenül ritmusosan rakják össze direkt, hogy összezavarjon, de ha az élményfaktort nézzük, akkor ez a ritmusosság ez nagyon-nagyon jó. De azért volt benne egy-két dupla, például az a farönkös sor, amiről nem is beszéltem ott utána a videóban, amit aztán meg tudtam ugratni, az például
annak a középső része az nem túl ritmusos, ott nagyon ki kell esni, nagyon be kell lassítani, nagyon furcsa ütemben lehet azt jól átvenni, nekem sem mindig sikerül. És akkor nézzük a másik dolgot, amiért itt vagyunk, Sherco 300-as. Ha össze kéne foglalnom, akkor azt mondanám, hogy ez a motor, ez egy nagyon jó motor. Futóműben jobb, mint gondoltam. Az egyik utóbbi idők egyik legjobb futóművét, vagy futómű beállítását érzem, bár nagyon jó volt a Betának az új futóműve is, az is nagyon bejött, de ez is hibátlan. Kiemelném kifejezetten nekem a puhasága, a beállítottsága, az nekem annyira, valahogy én így állítanám be, ha az enyém lenne, tehát ez nekem nagyon feküdt. Maga a geometria, fordulékonyság az egy ilyen megszokott 300-as, nekem ezek annyira nem számítanak, én viszonylag hamar alkalmazkodom hozzájuk, de miatt baj is, hogy nehezen érzem meg a különbségeket is. Minden esetre primán tudtam vele motorozni, primán tudtam vele forogni. A motorblokkja viszont ezen a Extreme Enduro-s szegmensen belül, aminek szerintem az egyik felén full ott van az X-Trainer, a Beta X-Trainer, ami a összes segítség, lefullaszthatatlanság, kezdőknek való, barátságos, a nap végén hullafáradtan a vizesköves patakokba is a barátod, segítőtársad, segít végig. Ennek az Extreme Enduro-s motoros világnak valahol a másik felé van eltolódva, mert ez a motor, ez nagyon éles fegyver, egy nagyon éles kés a fiókba, ami azt jelenti, ha tudsz vele bánni, akkor baromi jó leszel, viszont hogyha fáradtan akarsz menni, nagyon-nagyon-nagyon extrém felé hajlik az egész napod, akkor nem lesz nagy segítség neked. De egy nagyon érdekes kettősség is megfigyelhető, vagy kettősség is volt a mai napban, mert itt van ez az éles fegyver. Úgy érzem, hogy nem olyan nagy a lentőmege, vagy legalábbis nagyon komolyan veszi a lapot. Ennek ellenére egyszer sem fulladtam le talán. Vagy talán egyszer volt, de olyan igazi, klasszik leböffenés, amikor ilyen, bazd meg, erre nem számítottam, bocsánat, a csúnya szél, olyan nem volt. Persze volt, hogy lefulladt, mert megmultam, vagy valami, de ez egyáltalán nem jellemző. Sőt, kettőször is volt az a folyamat, amit az X-Trainernél nagyon kiemeltük, csak pont nincs rajta a videón talán, vagy nem emeltem ki, hogy lefulladt egy picit, egy pillanatra kihagyott egy-két ütemet, és újraindult. Annak ellenére, hogy nem húztam rá a kuplungot, nem lefelé álltam a lejtőn, nem gurítottam újra, hanem újraindult. Tehát valami olyan fajta jó indulatot is próbáltak azért mellé társítani, hogy amúgy, ha a karakterisztikán múlna, akkor ebben az X-Trainer kontra crossmotor közt ez egészen itt a felső crossmotoros végleten lenne, ha nem lenne benne ez a jó indulat, ami visszaviszi, behúzza ilyen középmezőnybe is. Tehát egy közepes Extreme Enduro-s, egy viszonylag jó Extreme Enduro-s is már nagyon jól tud vele motorozni, talán a leges-leges legkezdő szegmens az, akinek ez sok lesz. És szerintem ez jó is zárszónak, remélem, hogy maguk a felvételek is azért mutatják, hogy maga a motor az nagyon tud, már pedig tényleg nagyon tud, én nagyon jól éreztem magam rajta, mivel én azért nem a teljesen kezdő vagyok, viszont nem is a legprofibb, ami azt jelenti, hogy én, mivel középen vagyok nagyjából, nekem ez belecsúszott már az én komfortzónámba, így van, és ezért tudtam vele egy nagyon jót menni. Úgyhogy Miksi Petinek nagyon köszönjük a napot, a Sherco Hungary-nek a tesztmotort és a Szupi tesztpályát itt Bordányba. Gyertek, motorozzatok, érdemes gyakorolni rajta. Szevasztok! Sziasztok! És iratkozzatok fel a csatornára, meg linkeljetek, vagy Micsi, kattintsatok, meg ilyenek, amit szoktam mondani.